kedves mennyasszonyért, vőlegényünk választottjáért, és az a kérésem hozzátok, hogy kérjétek az Istent imádkozva, hogy hát megtaláljuk a legmegfelelőbbet számára. Nehéz lesz az utunk, Pisti. Ez egy nagyon komoly kihívás lesz. Szedd össze magad, mert hát ki tudja, hogy milyen sors vár majd rá a következő utcába. Úgyhogy megkészítettek fel? Nem vagy alapár. Nem vagy. Nem, jó. Rendben, menet közben megjön majd a bátorsága is. Ezért kérem majd a hadsereget, hogy kellő erőt mutassunk, hogy a legjobb mennyasszonyt választhassuk. Te jó bőgős. Igen? Hát mélyet, hagyjad a mélyet. Jó. Mondjad? Nagyon jó lesz, nagyon jó lesz. Te tudsz valami ilyesmit? Én csak... De csak átszalak. Nagyon jó. Nyisd ki, babám, az ajtót. Tudjuk? Hogy Tudjuk? De nem a modern verziót, hanem a régi, tudjátok, jó? Megvan? Meg. Na, szóval ott legyen, akkor egy, két, há, és ki, babám, az ajtót. Rendesen nem megmondják a szomszédok. Ki, babám, az ajtót. Csöndesen, mert meghallják a szomszédok. Ha meghallják, hadd hallják, úgy is tudja már a világ, hogy én téged szeretlek, hogy én téged soha nem feledlek. Mindenki, hogy én téged szeretlek, hogy én téged soha nem feledlek. Csinosnak azt mondja, csinos, igen? Mi a bajod vele? Nem Figyelj, ő. azért ott azért figyelj, ott azért... Nem ő. Ott én azt mondom, hogy 5-ből 10. Tehát, hogy én még duplázom. Tehát... Na? Nem ő. Micsoda? Nem ő. Nézzél már jobban oda! Nem győzd meg! Remélem lányért jöttünk, nem fiúért. Biztos? Tehát ő lány. És nagyon szép lány. Akkor mehetünk? Nem. Hát én nem igaz, te most olyan nem ruhádat vetted fel, vagy? De mi a bajod velem? Nem ő az. Csak ennyi? Csak ő. De tetszene? Nem meri kimondani. Á, de nem tudlak meggyőzni se, hogy se? Akkor az enyém lesz. Nagyon jó, találkozunk később, jó? Egy nagy tapsot kérek a hölgynek! Azt mondta Aranka egyébként, hogy ő ismeri Pistit nagyon közelről, mert a legény búcsúján is ott volt, és egy öltáncot adott neki. Most meg ezt letagadod? Letagadod? Tanúskodni is tudunk. Tanúskodik is! A sok piától már nem láttad, hogy milyen szép, igaz? Igen. Vagy másik. Na, ő azt mondta, hogy táncoltatok. Ilyet szeretnénk látni. Ott van én. Nagyon szépen összhangol. Jó? Nézzésétek a járását, nézzük már meg ennek a csodálatosságnak. Hadd szóljon. A seggét is nézd meg, hogy jó-e. Forgass meg! Vigyázzak már! Lefejtem rólad, mert nagyon hozzá van tapadva. Kérdezlek téged, tisztelt őlegényem, hogy ő az a szépség, vagy hajadon, akinek oly sokáig udvaroltál. Nem. Miért nem? Figyelj, az előzőnek itt volt fognivaló, neki itt van. Nem? Azért? Nem akarod ott fogni? Nem. Biztos? De ő megfoghatja neked. Meg! Akkor ez egy beleegyező, igen, igaz? Nem. Most akkor igen vagy nem? Már össze vagyok zavarodva. Tehát akkor nem? Kérdezlek, őlegényem, hogy ő az a szépséges hajadon, akinek te oly sokáig udvaroltál. Te hallottátok, hogy én lófaszom az. Nem. Ő az, egy nagy tapsot kérek szépen! Úgy vélem, rátaláltam szeretett párjára, ki eddigi helyét cseréli fel máma, mert most változik meg életüknek útja, vagy sírig tartó örömre, vagy örökös búra. Kérlek, ugyanúgy szeressétek hát egymást, mint most! Csókoljátok hát meg egymást!
De még nem most! Mert hát tisztelt vőlegényem, idefele jövet, 12 nap keleti bölccsel találkoztam, kik azt kérdezték tőlem, hogy ezt a szép lányt hol szereztem. Mert ez a lány szép is, jó is. Ez a lány olyan fajta, hogy igazán megakad a legény szeme rajta. Arra kérlek hát, nézd meg őt most jól. Jó, megnéztem. Mert én neked se szebbet, se jobbat nem találtam. Hiába jártam be széles hajdudorogon a lábam, jó lesz te neked. Tapsoljuk meg, csókold meg, éljen! Igen. Az Anyaszentegyház hőlelki pásztora! Köszönjük meg neki a szentség kiadását, a boldog ifjú pár összekapcsolását! Értünk tett minden jóságát, Isten fizesse meg neki sok munkáját! Hogyha egyszer megfutja földi pályáját, nyerje el a szentek égi koronáját! És most tapsoljuk meg a tisztelendő atyát! Szeretném ide kérni azon hajadonokat, lányokat, vagy férjezett asszonyokat, akiknek már van egy férje, de még egyet szeretne melléje. Mennyit ér neked, hogy ne kapjál? Mennyit ér? Ezt tudjuk beszélni. Nagyon jó, szuper! Letícia, álljál ki! Kezdhetem előről. Bazeg. 1, 2, nászlép! Egyszerre! Nézd meg jól a fiúkat! Gyere, ne félj, gyere! Nézd meg jól a fiúkat, ezek kemények? Igen? Na, de ennek van valami ténylesége. Nagyon jó. Nekem csak volt. Neki csak volt. Nagyon jó, tényleg nincsen már semmi. 1, fel! 2, fel! 3,
fel! 4, fel! 5, fel! 6, fel! 7, fel! 8, fel! 9, fel! 9, fel! 9, fel! És 10, fel! És egy nagy tapsot! Mint amikor egy görbeeste után hazaérkezel, nagyon keményen berúgva, és kéred, hogy engedjen be a házba. Hogy szoktad ezt kérni? Az hosszú lesz. Na, hogy szokott ez történni? Hát nem, nincs kérés. Nincs kérés? Berugod az ajtót, kész? Nem megyünk el. Nem iszik, nem iszik. Na kérezkedj be a szoknya alá, csak úgy nem engedd be. Csak úgy. Csak úgy. Azt mondja, csak úgy engedjen be. Egy csókér, egy csókér. Egy csókér, na! Nagyon jó. Jó, kész hátra, és mint egy pincsi kutya szépen bújjunk alá. Feleséget segít, és szájjal vedd le. Kész Jó csinálja, jó csinálja. Nem, kész hátul. Jó a technikája. Megvan? Egy nagy tapsot. Felállhat. Egy nagy tapsot! Hát kap ezt, Laci! Egy közös kép! Igen? Megkoronáznak! Nem megy rá. Jó nagy fejed van! És az a baj... Most basszak ki veled, vagy ne? Na, jó lát neki! És ezt a koronát kell éjfélig viselned oldalon! Egy nagy tapsot a nap királyának Kubuki földről! Hop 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 babadi bam, hop hop badi bam bam. Hop hop badi bam, hop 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 babadi bam, hop hop badi bam. Sétáltam én az utcán és én megláttalak, nem szóltam, csak néztelek titokban. Te megláttál az utcán. Sok szeretettel köszöntünk mindenkit, 2025. szeptember 20-át írunk, Pisti és Ancsa lakodalmában vagyunk, és most megkérdezzük a kedves vendégünket, hogy érzik magukat, és illetve mit üzennek az ifjúpának, értek? De biztos lehetsz abban, hogy én nem maradok vele. Drága Piste, Komám és Ancsám, bő gyermekáldást kívánok nektek, nyíregyenesen speciálba, kanyar nélkül. A kis fekete Pistát hozzátok össze minél hamarabb. Csók, csók, puszi, puszi, nem én vagyok az a nyuszi lány, aki neked kell. Csók, csók, puszi, puszi, nem. Sok boldogságot kívánunk nekik. Sok boldogságot kívánok nekik, és rengeteg játékot. Hop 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 babadibabam, hop hop babadibabam. Hop hop babadibabam, hop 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 babadibabam. Sok lovat, abból bőven, pónit is. A boldogságot. Azok az idők elmúltak már babám, de átvertél engem és csalódást okoztál. Így könnyedén tovább lépek most már. Pisti vigyázzon magára, Ancsa egy kemény csaj, de Jól tud kopasztani. jól tud kopasztani, úgyhogy puszíjuk, csókoljuk őket. Nagy öröm lesz minden pillanat, mert ő hozzám mindig hűséges marad. Te nem tudtad még mit tettél, hogy engemet.
is csak azt kívánom, sokasodjatok, szaporodjatok, mint a csicsóka. Neked most